szavait, varázsboton megnyitjait, meseország kapuit. Tarka tündérszárnyon, tarka meseszálak, jöjjetek, jöjjetek szép meseországból. Nosza rajta, gyertek ide nyomban, kedves gyermekeim, Jancsi és Juliska! Zöld erdőben zöldséget szedtünk, nagy erdőben eltévedtünk, síva, líva, ázva, fázva, rábukkantunk egy kis házra. Mindez falált volt a falat, csokoládé az ajtaja, cukorban volt a kébénye, illetve szűz szállt belőle. Gyertek, gyertek, kedves gyerekek, egyetek, vegyetek, hogy jól nagyra nőjetek. Jaj, a bimbosszorkán, szabadságunk ellopott, a megkínzott a gonoszcsom, de a végén megrakolt. Bedobtuk a kemencébe, szürke hamu lett belőle. Jó gyermekek, szépen kérünk, ne felejtsétek emlékünk, hanem szeressétek egy icunka-picukát, a két testvért, Jancsit és Juliskát. Gyere te is, zöld erdő, ékes, szép lelkű királylány, kicsi hófehérke. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy király és egy királynő. Született nekik egy kislány, akinek a bőre fehér volt, mint a hó, haja fekete, mint az ében, szája piros, mint a víz. Elnevezték Hófehérkének. De múlt az idő, a királynő meghalt, és a király új királynőt vett feleségül. Az új királynő nem szerette Hófehérkét, mert ő szebb volt nála. Volt egy tükre, és mindig csak kérdezte. Tükröm, tükröm, mondd meg nékem, ki a legszebb a vidéken? Szép vagy úrnőm, szebb a napnál, de Hófehérke szebb náladnál. Nagyon mérges volt a mostoha, hívatta hát a vadász. Hivatott úrnőm, miben állhatok a szolgálatára? Azt parancsolom, hogy vidd ki Hófehérkét az erdőbe, és öld meg. Hozd el nekem a szívét. Mert hogy tehetnék én ilyet? Nem tudok, ellenmondást tedd, amit mondtam. A vadász kivitte Hófehérkét az erdőbe, de nem volt szíve bántani, elengedte. Lelőtt egy vatkant, és annak a szívét vitte a mostohának. Időközben Hófehérke talált egy kis házikót az erdőben, bement. Milyen pici házikó,
az? Hol van Hófehérke? Ott a földön, hapszik. Biztosan elfáradt, ha? Én is fáradt vagyok. Hófehérke nincs jól. Nézzétek a fésig, vegyük ki. Mi történt? Jaj, már emlékszem, az elvasszony árulta a fésüket. Biztosan mostohából. Hapszik. Hát lehet. Időközben hazaért a mostoha. Tükröm, tükröm, mondd meg nékem, ki a legszebb a vidéken? Szép vagy úr, nem szebb a napnál. Szép vagy úr, nem szebb a napnál. Szebb a napnál, de Hófehérke szebb náladnál. Hát nem ad meg a mérgezett fésűtől? Nem, mert a többiek időközben hazaértek és kivették a hajából a fésűt. Ekközben a törpék az erdőben ismét a bányába készülődnek. Hófehérke, újra el kell mennünk a bányába, és senkit ne engedj, amit távol vagy. Vigyázz magadra, szeretnék. A gonosz most a újabb tervet szőtt Hófehérke ellen. Most övet áruló öreg asszonynak adta ki magát. Övet vegyenek, itt a szép öv, oda szép övek. Mi baj érhet, hogyha felpróbálok egyet? Nézd, lányom, ez a legszebb, dobál csak fel nyugodtan. Amint Hófehérke felpróbálta az övet, rögtön összeesett. Hey ho, vigárdalolni jó! Hey ho, vigárdalolni jó! Valaki járt itt. Csak nem a mostoha, ha-ha-ha. Ámos vagyok. Hófehérke a földön fekszik. Vegyük le az övet a derekáról. Ismét átverte boszorka. De elmúlt az idő, a mostoha elővette a tükrét. Tükröm, tükröm, mondd meg nékem, ki a legszebb a vidéken? Szép vagy úr, nem szebb a napnál, de Hófehérke szebb náladnál. Átkozott, de most nem menekülök, előveszem a legerősebb mérget. A gonosz mostoha almárosnak öltözve ment Hófehérkéhez. Almát vigyenek, itt a szép alma. Régen nem ettem almát, de a törpék megtiltották, hogy valamit is elfogadjak. Ugyan leállom, egy kis alma nem árthat, nézd bele, harapok, nincsenek semmi baja. Jól van, igazad van, egy alma nem árthat. Amint Hófehérke beleharapott az almába, rögtön összeeszett. Hey ho, vigárdalolni jó! Hey ho, vigárdalolni jó! Valami történt. Nyitva az ajtó. Hol van Hófehérke? Mindennek vége, elveszítettünk Hófehérkét. Legtessük le, koborsom, és olyan szép. Amiközben szíratták a törpék Hófehérkét, arra járt a király. Miért csináltak törpét? És ki az a tűnő? Hófehérke megmérgezte a gonosz mostohája. Adjátok nekem, én majd vigyázok rá, és őrizni fogom. Igen, ám, de mint a királyfi megemelte a koporsót, Hófehérke kiesett belőle, de ki az alma is. Mi történt? Jaj, mert emlékszem, az az alma. Hófehérke, a világ! Hófehérke!